Sziasztok! Most itt vagyunk fent a templomban, itt Rovényban. Hát ijesztő volt feljönni, igen, de a kilátás ez nagyon jó, most megmutatom. Hát nagyon szép a kilátás, igen. Ez itt lehet látni Rovényről, nagyon szép. Meg itt videón nehéz átadni, meg ott a kikötő is, meg minden. Nagyon szép. Most itt a tenger, ott vannak lent a kicsinek tűnő emberek, ott a sziget. Igen, hát nagyon szép itt, és hát ugye mondtam, ijesztő volt feljönni, de azért nagyon megértem, mert nagyon szép a kilátás. Nagyon jó. Ott a horizon, meg minden. Szerintem nagyon szép itt. Na most erről a szögről videózom. Hát itt is nagyon szép ez a tenger itt, ott a sziget, meg hát ez nagyon jó, mert nagyon megérte, hogy feljöttünk. Hát majdnem nem jöttünk fel, mert ez az utolsó napunk itt, de erről majd később videózok. Majd lent újra bejelentkezek. Na, leértünk a templomból, hát ugye elég ijesztő volt, de hát megérte ugye. Na, ez az utolsó nap itt Rovényben, ugye mondtam, hogy majd mondom, na igen, akkor ugye ez az utolsó nap itt Rovényben, és majd holnap indulunk haza, ja, majd jövőre is itt leszünk Rovényben, és akkor bővebben fogok a templomban dolgokat csinálni, de most hát ugye késő van, szóval nem lenne annyira jó. Hát igen, most akkor itt megy az élő zene, hát igen, akkor majd otthon bejelentkezem. Na, csá! Ciao, Hello! Sziasztok!